Hát ez a paci megesz! Te! Köszönjük szépen! Thank you so much! És a nagyon gyors lovak után egy sokkal lassabb állatot szeretnék megmutatni önöknek. Mint ahogy látjuk, jobb oldalt lassacskán jönnek be a magyar szürke marháink. Ezek az ökrök az ő 1 tonnájukkal nem csak igafonú állatként voltak tökéletesen alkalmasak, hanem bizony nyugat-európai piacokra, vásárokba vitték őket, nem másért, a húsuk miatt nagyon ízletes és a koleszterin szintje nagyon alacsony, így nagyon kedvelt volt a piacokon. 60-as években alig 100 darab volt található belőlük. Nagyon nehezen szaporodik az állománya, de szerencsére most már több ezer fölött van. After the really fast horses, I want to show you a much slower animal. Our oxen, the Hungarian grey cattle, with them 1 ton weight are good not just like a working animal, but also they bring them to Western Europe in the markets for the meat, which is really delicious and the cholesterol level really low. No fat in the beef of the grey cattle. Have you heard about the guyash soup? The guyash soup. You know what's the guyash mean? I will let you know. The guyash, it's a person